Én Marika vagyok, vidéken nőttem fel. Én most a fővárosba azért jöttem, hogy ismét munkát vállaljak, mert otthon csak közmunka program van. Jelenleg nem sok a munka lehetőség, és kevés a közmunkabér. Én azért kerültem ide hajléktalan emberek közé ebbe a közösségbe, mert 2005-ben, annó 16 évvel ezelőtt lakásmaffia áldozata lettem. Megfenyegettek, megzsaroltak gyógyszerek injekciók hatása alatt, és oda kellett adnom ingyen a lakásomat nagyon veszélyes bűnözőknek. Később családom lett, családommal a lakásom elvesztését követően már albérletekben laktunk, teltek az évek. A fiam túlnőtt, mára már 42-es a lába, és csak a válláig érek. Jött egy újabb hullámvont az életembe, a családom széthult, mert elvitt a mentő. Augusztus hónapban 12 órát dolgoztam 2 műszakban, azért, hogy a családomat egyedül el tudjam látni. A fiam apukája akkor epilepsziával küzdött és zülött életet élt. Akkor egyedül gondoskodtam a gyerekemről, a családomról és egy beteg nagymamáról. Aztán jött egy nagy hullámvont, törés az életünkben, családunk életében, amikor is rosszul lettem, elvitt a mentő magas vérnyomással. Többször is felment már a vérnyomásom, amikor 12 órát 2 műszakban ledolgoztam a gyárban, voltam alkalom, amikor megszondáztak a gyárban, mert azt hitték részeg vagyok, közben csak magas volt a vérnyomásom. És egy alkalommal sajnos a fiam mellől vitt el a mentő, hogy akkor egyedül neveltem a nagyfiamat, és mivel kiskorú nem lehet felügyelet nélkül, amikor engem elvitt a mentő, még aznap elvitték a gyermekemet. Így, miután én kórházba kerültem, augusztus hónaptól decemberig kezelés alatt álltam, depresszióval és magas vérnyomással kezeltek már több alkalommal kórházakban. És a kórházi zárójelentést felhasználta a gyámhivatal, és megvonta minden szülői jogaimat, míg a kórházban tartózkodtam. Azóta kapcsolattartási jogommal élve szoktam látogatni a gyerekeket, de míg a lakhatási problémák továbbra is fennáll, így addig nem kapom vissza őket sajnos. Hát szomorú, aztán a fiam apja időközben összeköltözött egy másik hölgyemmel, már 8 éve. És mondhatom, hogy 8 éve szállókon lakok, és azóta élek hajléktalan emberek között, mióta a családom szét volt. Ennek idestova 8 éve már. Elég alacsony bérért dolgoztam idáig. Nyíregyházáról jöttem, ott közmunkabérért dolgoztam évekig. Most megint feljöttem a Covid miatt a fővárosba, mert itt könnyebb munkát vállalni. Úgy néz ki, hogy hamarosan munkába állok, kaptam most egy munkalehetőséget. Mióta itt vagyok egyébként hajléktalan emberek között, lejövök én ebbe a melegedőbe is, és lementem más melegedőkbe is. Én nagyon örülök, hogy közösségbe kerültem, mivel nagyon súlyos depresszióból kellett felépülnöm az évek alatt. Így rám jó hatással lett ez az egész közösség. Tehát az én kis gyógyulásomhoz hozzásegített az, hogy közösségbe kerültem. Most mindegy, sorstársaim hajléktalan emberek, én is az vagyok 16 éve. És örülök neki, hogy itt vagyok, mert volt olyan időszak az életemben, mikor egyedül éltem a 4 fal mögött, senki nem volt mellettem, szülők nélkül nevelkedtem, ugye. Kikerültem a nagyvilágba egyedül. És mióta most ebben a közösségben vagyok, több melegedőbe is leszoktam menni, hogy teljen az idő, meg azért kapunk itt ebédet, ami nagyon nagy segítség, mivel nincs hol ebédet főznünk, nekünk hajléktalan embereknek. Nekünk ez az egy tányér étel is nagy öröm és boldogság. Nekem nagy álmaim nincsenek, én annak is örülnék. Nekem a boldogságomat az jelenteni, bár a kislányom apukájával nem éltünk együtt, ő meghalt, a nagyfiam apukája, másik hölgyeménye. Én annak örülnék, hogyha a lakhatási problémámat majd a közeljövőben sikerülne megoldanom. Én nem vágyok új lakásra, vagy hogy lakásra essek. Örülnék egy bérlakásnak, vagy egy albérletnek is, amiben tovább nevelhetném a gyerekeimet. Nagyon nehéz ezért az életem, mióta elvesztettem a gyermekeimet. Ez a kapcsolattartás is elég
keveset látom, rövid időt tartam engedni. Szóval nekem nagy álmaim nincsenek, csak szeretnék egyszer újra teljes értékű életet élni, mint régen, amikor dolgoztam, lakást fizettem és a családomat elláttam. Szeretném, hogyha jövőben még újra élhetnék úgy, mint azelőtt.